Köszöntök mindenkit a Blogband Q&A műsorában. Szabolcsi Andrással beszélgetek, a Blogband informatikai igazgatójával. András, köszönöm szépen, hogy itt vagy velünk. Egy átlagember általában csak a televízióban hall egy olyan multinacionális cégről és vállalatról, ahol te dolgoztál. Te mégis váltottál, de miért? Ez egy hosszú kérdés, vagy hosszú válasz lesz erre a kérdésre, mert igazániból a miértet, hogy megértsük, ahhoz picit talán engedjétek meg, vagy engedjék meg, hogy elmondjam egy picit az élettörténetemet, hogy pár szóban. Ugye több mint 15 éve most már informatikában dolgozom, és az ember úgy vág neki mindig minden új dolognak, hogy újdonságot képes tanulni. Na most, mire én eljutottam oda ehhez a bizonyos multinacionális céghez, akkor ez nagyon nagy újdonságnak számított az életemben. Viszont magáról a technológiáról már igazániból ott már minden tudás megvolt, és minden olyan szakmai tapasztalatom megvolt, ami ahhoz a pozícióhoz betöltéséhez kellett, és igazániból talán azt tudom mondani, hogy nagyon újat ott nem tanultam már, és akkor jött el az életembe egy olyan fordulópont, hogy mérlegre kellett tennem így az egész szakmai múltamat, hogy mi a fontos, hogy most tovább menjek azon az úton, és tényleg megmaradjak egy banki informatika területén, vagy egy teljesen új, mégis a szakmába vágó dolgot kezdjek el csinálni, és tulajdonképpen így emellett döntöttem, és így kerültem a Blogbandhez. Így ismerkedtünk meg cégtársakkal ugye korábban, és ahogy hozták az ötletet, akkor ez egy nagyon, nagyon jó helyzet volt, vagy lehetőség volt számomra, hogy váltsak. És tulajdonképpen, ha nagyon röviden meg kéne fogalmazni, akkor azt mondanám, hogy talán a rutinszerű munka, ami talán minden informatikus életében eljön egy pillanat, vagy egy pont, ahol azt érzi, hogy váltani kellene. És tulajdonképpen nekem ez volt, amikor találkoztam Viktorékkal, hogy itt az idő, és most van lehetőség, és hogy most van az, hogy egy nagyon-nagyon újdonságot képes az ember tanulni és csinálni. Azt említetted, hogy a bankszektorból érkeztél, és ma már szinte mindegyik bank kínál valamilyen digitális megoldást az ügyfelei számára. Miben tér el mégis a Blogband ajánlata, vagy a rendszere az általánosságban elfogadott banki digitális megoldásoktól? Az egyik talán nagyon fontos eltérés, ahhoz, hogy megértsük, én most inkább ott kezdeném, hogy tényleg fontos megérteni, hogy egy banki rendszer, vagy egy klasszikus pénzügyi rendszer, az egy úgynevezett centralizált megoldások ezek. Van egy központi szereplő, maga a bank, és ugye az ügyfelek mind meg kell, hogy bízzanak abban a bankban, hiszen a bank adja a jogi garanciákat a pénzre, ugye az ügyfelek, amikor odaviszik a pénzüket. Ugyanakkor a mi rendszerünk az egy decentralizált, tehát most tekintsünk el mindenféle fajta technológiai megoldástól. Ha nagyon messziről ránézünk, akkor igazániból ez egy decentralizált rendszer, ahol nem egy központi szereplő van a rendszerben, hanem több szereplőből áll ez a hálózat, és inkább itt már hálózatról beszélünk, egy pénzügyi hálózatról. Tehát tulajdonképpen ez az egyik nagyon fontos különbség. A másik, az pedig maga az adatbázis hozzáférés, talán még ez az, amit így ki tudnék emelni. És ugye egy centralizált rendszerben mindig van egy központi adatbázis, ahova kvázi bárki hozzáfér, ha rendelkezik a hozzáférési jogosultságokkal. Tehát ez a bankban sincs másképp. Ott is vannak informatikusok, akik, hogyha rendelkeznek az adatbázishoz szükséges jelszavakkal, akkor képesek belépni, és ott akár éles adatokat is megtekinteni, megnézni, és így tovább. Ugye ennek nagyon szigorú szabályai vannak nyilvánvalóan egy pénzügyi szervezetnél, hogy ehhez ki férhet hozzá, mikor férhet hozzá. Tehát jogi szabályozásokkal oldják meg egyébként ezeket a hozzáférési jogosultságokat. Ugye a mi rendszerünkben, és akkor itt most, ha azt nézzük, akkor tulajdonképpen arról van szó, hogy blockchain technológiát használunk, tehát Isten igazándiból egy bank által fejlesztett digitális megoldásban mi annyiban térünk el, hogy maga az adatbázis elérés, az nálunk az nem egy központi adatbázis, hanem egy blockchain alapú technológián alapul, és egy decentralizált hálózat van mögötte.
sokszor szoktam mondani azt a hasonlatot, hogy igazándiból a mi rendszerünk, hogyha kivesszük a hiteles adattárolási réteget, tehát a blockchain hálózatot mögüle, és a smart kontraktokat, amik az egész rendszert működtetik, ezt csak elindítanánk egy sima számítógépen, akkor tulajdonképpen egy számlavezető rendszert kapnánk, de azt a klasszikus értelembe vett számlavezető rendszert. Tehát igazándiból a nagyon nagy különbséget maga a blockchain technológia adja a rendszerünk mögött. Ha ti a Blockbennél kitaláltok egy új terméket, akkor te mivel kezded a munkát? Hiszen ugye a fejlesztés az valóban tényleges része az informatikai csapatnál rátartozik. Most eszembe jutott erről mert nem olyan rég pont nagyon hasonlóan gondolkoztam én is, és a feladat nagyságától függ, mert egyébként ha egy új üzleti funkció vagy terméket, amikor kitalálunk, akkor általában a munkát meglepő, de azzal kezdjük, hogy leülünk és iszunk valamit. Na nem azért, mert hogy ünnepeljünk, hanem pontosan azért, mert akkor tudjuk átbeszélni, akkor jönnek ki azok akár konfliktusok, hogy a végére teljesen összeálljon az a funkció. Ez egy nagyon, nagyon nehéz egyébként mindig elkezdeni a munkát egy új dologgal, mert egyáltalán egyet kell érteni a mitben, hogy mit is szeretnének. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, hogy az IT-nál, ha nem tudjuk, hogy mit kell megcsinálni, akkor igazából rossz lesz a vége. Na most az, hogy mit kell megcsinálni, azt ugye az üzlet tudja, az ő fejében van bent, és ezért nagyon fontos leülni vele és átbeszélni. Ami még nekem nagyon nagy tapasztalatom, és egyébként igaz a tankönyv, hogy maga a fejlesztés egyébként bármilyen új üzleti terméknél vagy funkciónál, a fejlesztés az kb. Ilyen 40%-a a teljes idő ráfordításnak. Azt szoktam mondani, hogy az idő 10%-a egyébként, vagy 15% azzal megy el, ha jól csináljuk, hogy igazániból beszélgetünk. Tehát ez egy nagyon furcsa dolog, de beszélgetünk róla, mert meg kell érteni, tehát informatikai oldalon meg kell érteni, hogy mit szeretnénk megcsinálni, és utána tudunk egyébként a fejlesztésre koncentrálni. A fejlesztés az viszont megint csak nem abból áll egyébként, hogy leülünk, és akkor nekiállunk, és vadul verjük a billentyűzetet, hanem pont ellenkezőleg a rengeteg beszélgetés után elkezdünk papíron rajzolni, táblán tervezgetni, fölírjuk a folyamatokat, a rendszer egyes részeire milyen hatással lehet, elemzünk, mellette elindul egyébként grafikussal történő egyeztetés, hogy akkor ezt hogy lenne jó megcsinálni, hogyan lehet az ügyféleknek egyébként ügyfélélményt biztosítani. Tehát nagyon-nagyon-nagyon sok munka van ezzel. De alapvetően, amikor tényleg elkezdjük a munkát, akkor általában beszélgetéssel kezdjük. Nagyon fontos a ti fizetési rendszeretek esetében a biztonság. Ugye az analóg pénzügyi világban a bankjegyek elfogadását a törvény védi. Mitől biztonságos a Blockben rendszere, és hogyan működik ez, és esetleg meg lehet hamisítani? Ugye a bankjegy elfogadást mondtad, hogy a törvény garantálja, igen, ez tényleg így van. Azt ne felejtsük el, hogy a bankjegyeket rengeteg hamisítás ellen felvértezik rengetegféle megoldással. Speciális papírokkal, festékkel, UV-fény alatt látható jelekkel, vízjelekkel és így tovább, mikroírásokkal, pont azért, hogy ne lehessen ezeket a bankjegyeket hamisítani, illetve hogy a bankjegyeknek van egy nagyon fontos tulajdonság, ez a sorszámozás. Ugye a digitális világban, hogy ne lehessen valamit hamisítani, azt igazándiból a kriptográfiával lehet megoldani, tehát digitális, ez tulajdonképpen titkosítás és digitális aláírások keveréke. És igazándiból, ugye most itt mondhatnám azt, hogy de hát digitális világban, kriptográfiával, hát ezeket nem lehet meghamisítani. Itt azért álljunk meg egy picit, mert mindent meg lehet ugye hamisítani digitális világban, csak kérdés mindig az, hogy mennyi idő alatt. Tehát, hogyha ez egy több ezer év alatt meghamisítható dolog, akkor nyilván egy bankjegyet is több ezer év alatt meg lehet hamisítani, le lehet másolni, hogyha rendelkezünk azokkal a
technológiákkal, amik kellenek. Így van. Most digitális világban pont ugyanezt nyújtja nekünk a digitális aláíráskezelés, meg titkosítás, hogy igazániból nagyon-nagyon sok idő alatt lehet ezeket úgymond megfejteni, visszaszámolni, feltörni, és akkor lehetne őket meghamisítani. Na most a mi megoldásunkban, vagy hát általában minden ilyen digitális megoldásnál digitális aláírásokat használnak, ezeket úgynevezett ilyen kulcskarikaszerűen egymásba fűzik, tehát az egyes digitális aláírás csak is kizárólag akkor érvényes, ha valamelyik másik digitális aláírással rendelkező ügyfél, vagy cég, vagy szervezet, vagy bárki ezt a digitális aláíráshoz szükséges kulcsokat már hitelesítette. Ezeket hívjuk egyébként így kulcskarikáknak, és ezekkel történő aláírásokat ugye már kvázi nem lehet meghamisítani, és akkor így egyébként minden egyes fizetésnél tulajdonképpen több digitális aláírás is részt vesz, mert egyrészt az ügyfélnek a digitális aláírása, hogy tudjuk bizonyítani, hogy ő indította el a tranzakciót, az elfogadó helynek a digitális aláírása is rajta szerepel, hogy ő fogja megkapni azt a pénzt, tehát az ő tulajdonát képzi, illetve a rendszerünk is ráteszi a saját digitális azonosítóját, meg aláírását, hogy biztosítsa azt, hogy valóban ezt a rendszer rögzítette, és hogy ez nem egy meghamisítható tranzakció a továbbiakban. Nagyon érdekes, mert nem csak a fizetés egyébként a rendszerünkben ilyen, hanem minden egyes tranzakció, tehát itt most gondolok arra, hogy például ha megmódosítjuk a mi nevünket a rendszerünkbe, akkor az is egy ilyen digitális aláírásokkal ellátott tranzakció keretén belül történik, tehát nem csak a fizetés biztonságos, hanem minden tranzakció a rendszerünkben. Az sokunkkal megtörtént, hogy elveszítettünk pénzt. Elveszítettük akár a pénztárcánkat. De mi történik akkor, hogyha valaki a mi digitális pénztárcánkból, a walletünkből blokknótot vesz el? Egyáltalán el tud-e venni? Tehát hozzájuthat-e valaki? Nem... Nagyon jó, hogy hozzátetted a végére, mert már féltem a kérdéstől, de pontosan erről van szó, hogy ugye nagyon fontos egyébként nekünk a biztonság, tehát az egyik pillére a rendszerünknek, és maga a blockchain technológia is ezért egy nagyon izgalmas, mert egy nagyon fontos biztonsági elemet ad hozzá a rendszerünkhöz. Viszont visszatérve a walletből BNO-t, vagy akár bármilyen egyéb eszközt a walletünkből nem lehet csak úgy elvenni, hiszen azok digitális aláírás megléte szükséges ahhoz, hogy egyáltalán egy tranzakciót elindítsunk. Ahhoz pedig magának az ügyfélnek vagy a telefonját kell eltulajdonítani, és a telefonjába kell belépni valamilyen kódokkal, meg biometrikus azonosítóval, és így tovább. Vagy teljes egészében ellopni az ő identitását. Tegyük föl, hogy ezeket mind meg is teszik, akkor még mindig ott van egyébként a 2FA, tehát hogy bizonyos esetekben maga a rendszer egyébként nyomon követi azt, hogy honnan történnek belépések. Például, ha Budapesten fizetünk az applikációnkkal, és 10 perc múlva Madridból próbáljuk meg leemelni a walletünkből a pénzt, akkor ezt nyilvánvalóan nem fogja engedni. Ez minden egyes kártyás tranzakciónál is ugyanígy van egyébként a világban. Ez nálunk sincs másképp. Tehát van egy 2FA, ez egy kétfaktoros azonosítás. Bizonyos esetekben még akkor is kér a rendszer, hogyha mobiltelefonról digitálisan aláírva mi belépünk, akkor is kérhet egyébként a telefon egy SMS azonosítást, hogy akkor most írjuk be azt az SMS kódot, amit kiküldünk, illetve az ilyen geográfiailag messze lévő távolságok esetén, vagy fizetési helyek esetén, akkor a rendszer egyébként automatikusan képes letiltani, és nem is lehet fizetni, tehát nyilvánvalóan ilyenkor a walletet lezároljuk, és felvesszük az ügyféllel a kapcsolatot, hogy akkor most mi is történt pontosan. A másik, hogy rendben van, hogy nem tudunk elvenni, egyébként mi sem tudunk elvenni a walletekből, ez egy nagyon fontos kulcs, hogy vannak olyan walletek, ahol maga az ügyfél a digitális aláírását ő úgy dönthet, hogy ez a jövőben fogjuk ezt élesíteni, hogy maga az ügyfél betölti az ő saját publikus kulcsát, de a privát kulcsa már nem lesz a rendszer része. Innentől kezdve mi sem leszünk képesek egyébként az ő számlájáról pénzt elvenni, csak akkor, ha ő ezt jóvá hagyja, ezt a tranzakciót. Viszont nagyon fontos, hogy a jogi garanciákat mindig meg kell tartsuk, hogy ha egy ügyfél elveszti elfelejti a belépési kódját, elveszti a telefonját, akkor nekünk mégiscsak
rendelkezésünkre kell álljon olyan megoldás, amivel mi az ügyfélnek ugye a vagyonát vissza tudjuk adni, a jogos vagyonát azt vissza tudjuk tenni. Erre vannak jogi garanciák, ugye mivel mi technológiai garanciákat vállalunk és adunk egyébként a walleteknek a védelmére. A jogi garanciák biztosítása egyébként ez egy nagyon nehéz kérdéskör, mert gondoljunk bele, ha mi nem rendelkezünk azzal az aláírással, akkor mégis hogyan tudjuk. És akkor erre vannak nekünk különböző megoldásaink, hogy zároljuk a régi számlát, a mögötte lévő vagyonelemeket egyébként kivonjuk, tehát a fedezetet mögüle kivonjuk, illetve a letételemeket, és a jogos tulajdonosnak egy másik számlát nyitunk. Tehát ez azt jelenti, hogy egy teljesen új számlaszámmal fog rendelkezni, és akkor ő meg fogja kapni az új számlaszámon azt a vagyonelemet. Említettél két külön eltérő rendszert, amely biztonságosan kommunikál egymással. Na de ezt hogyan tudjátok megoldani, hogy ez a két rendszer ez biztonságosan tudjon kommunikálni? Korábban ugye a BlockNotics kapcsán felmerült már, hogy amikor mi is tervezési fázisba léptünk, akkor ez egy nagyon komoly kihívás volt. Ugye a BlockNotics az Ethereumon fut, a BlockNote az pedig a saját blockchain platformunkon, illetve pénzügyi rendszerünkön. Az Ethereum az egy nyílt blokklánc, a miénk az egy konzorciumi blokklánc jelen pillanatban. Hát most őszintén szólva a kérdésre a válasz az, hogy nagyon nehezen. Ez egy örök dilemma egyébként, hogy hogyan lehet két rendszert biztonságosan összekötni, és egyáltalán a kommunikációt megoldani. Nem tudom, hogy mennyire mehetünk bele ilyen technikai részletekbe, de egy úgynevezett cross-chain swap-szerű megoldással oldottuk ezt meg. Ez tulajdonképpen a Bitcoin és az Ethereum hálózaton, a Bitcoinnel azt hiszem a Lightning Networknek az egyik alapprotokollja, ott használják, illetve Ethereumon is történtek ilyen törekvések, hogy ott is implementációval támogassák ezt. Egy ahhoz hasonló egyébként. Ez arról szól, hogy vagyonelem az egyik rendszerben az egyik irányban folyik, tehát két A és B számla között az A-ból megy B-be, míg a másik rendszerben B-ből megy A-ba, és a két rendszer között egy olyan, úgy szokták mondani, hogy ilyen shared secret megoldással vannak ezek megoldva. A végén aztán mindegyik biztosítható, meg bizonyítható, hogy egyébként mindenki hozzájut a megfelelő pénzéhez, vagy senki sem. Tehát vagy átjut mindkét rendszeren, egyik helyről a másikra a vagyon, vagy nem, és akkor mindenki visszakapja a saját vagyonát. Egyébként a mi megoldásunkban azért mondom csak ezt, hogy blockchain vagy cross-chain swap-szerű megoldást használtunk, mert igazándiból itt mi az Ethereum rendszerre nagyon-nagyon mélyen beleintegrálódtunk, és egy úgynevezett ilyen eseménykezelőkkel, meg eseményfigyelőkkel magát az Ethereum hálózatot folyamatosan nézzük, és amikor mi kiküldünk egy tranzakciót, akkor mi teljesen tudatában vagyunk annak, hogy mi milyen tranzakciót küldtünk ki, és ezt folyamatosan nézzük egyébként az Ethereum hálózaton, hogy ez megérkezik, feldolgozódik, hány blokk épül be, ugye ez a biztonság miatt nagyon fontos. Ha pedig az Ethereum hálózaton történik egy tranzakció, akkor pedig ott minden BlockNotics-el kapcsolatos tranzakciót egyébként monitorozunk, pontosan a felügyelet, illetve pénzmosás elleni törvények miatt, hogy ezeknek megfeleljünk, ugye itt a teljes pénzmozgást figyelnünk kell, és ezekre nagyon komolyan ráépítettünk. Tehát tulajdonképpen azt tudom mondani, hogy annyival több, mint egy sima cross-chain swap, hogy itt már magukat a pénzmozgásokat is mi figyeljük és elemeznünk kell. Egyébként mivel nyújt többet a BlockNotics Ethereum token más Ethereum tokeneknél? Ezt a kérdést három aspektusból érdemes megvizsgáljuk. Az első üzletileg, hogy mit nyújt. Nagyon fontos, hogy a BlockNotics rendelkezik közvetlen euró, illetve USD-re váltható. Ez egy nagyon fontos, mert más Ethereum tokeneknél azért ez nagyon ritka, illetve nagyon nehezen váltható. Csak gondoljunk itt arra, hogy a legtöbb Ethereum tokennél először át kell váltanunk Bitcoinra, vagy magára Ethereumra, vagy USDT-re, és utána és onnan lehet tovább váltani egyből vagy USD-re, vagy euróra. Jobb esetben azonos helyen, mint ahol egyébként a Bitcoinra váltottuk, de rosszabb esetben ezt el kell vinni máshova.
Ugye a BlockNoteX esetén ezt azonnal nálunk mi garantáltan euróra váltjuk azonnal, illetve 100% aranyletétet garantálunk mögé, illetve 100% aranyletéttel rendelkezik a BlockNoteX. Ez azért is nagyon fontos, mert az Európai Unióban, ha jól tudom, akkor jelen pillanatban egyedüliként nyújtunk ilyen kriptovalutát szabályozott környezetben. Van még a piacon egyébként 100% aranyletéttel rendelkező kriptovaluta tengeren túlon. Ha jól tudom, akkor nekik is van valamilyen úgynevezett ilyen fiat kapuja, tehát átváltható. Indiában tudom, hogy át is váltják. Ha jól tudom, akkor tengeren túlon ott nem, hanem először USDT-re, és utána lehet USD-re váltani, tehát nincs közvetlen váltási lehetőség. De majd ezt idővel változhat. A második fontos aspektusa a BlockNoteX-nek, ez a jogi aspektus. Itt nagyon fontos, hogy a vagyonelemet, magát a BlockNoteX-et és a mögötte lévő letétet, ezt garantálja a cég, illetve garantálva van. Ugye az aranyletét az ügyfél nevén van mindvégig. Illetve a harmadik, az pedig a technikai aspektus. Van egy nagyon-nagyon nagy újdonsága a BlockNoteX-nek a többi Ethereum tokennel, vagy Ethereum tokenhez viszonyítva, hogy a mi walletünkben ugye hozzá kell rendelni azt az Ethereum walletet, ahol mi a BlockNoteX-et tárolni akarjuk, vagy egyáltalán használni akarjuk, vagy transferálni szeretnénk. Ez ugye a KYC, ez az ügyfélazonosításhoz szükséges lépés egyike, és itt nyújtunk egy olyan lehetőséget, hogy a mi walletünkön belül ez egy ügyfél belép, és ő a saját Ethereum walletjét képes lezárolni saját maga. Ezáltal, még hogyha az ő walletjét, Ethereum walletjét egyébként el is lopják az ő hozzáférését valamilyen úton, módon, vagy elfelejt, vagy bárhogy el akarnák vinni, akkor sem fogják tudni, mert maga az Ethereumon lévő smart kontraktunk nem fog lefutni, hiszen az ügyfél nem adott rá engedélyt. Jó, tehát ezt így kell elképzelni, tehát hogy hiába férnek hozzá az ő walletjéhez, lehet, hogy az Ethereumját elviszik, lehet, hogy az összes másik kriptovalutáját elviszik, de a BlockNoteX-ét nem tudják elvinni, hogyha ő zárolta a Blockben walletben ezt az Ethereum accountot és a BlockNoteX-ét. Egy kicsit ilyen szürreális, hogy Ethereum láncon BlockNoteX-et tárolni biztonságosabb, mint mondjuk Ethereumot. Tehát ez egy ilyen nagyon érdekes kérdés, hiszen a BlockNoteX egyenlegét az ember képes lezárolni, és akkor az teljes biztonságban van. Nagyon szépen köszönöm, Szabolcsi Andrással, a Blockben informatikai igazgatójával beszélgettem. További információkért pedig iratkozz fel a Blockben YouTube csatornájára.